Köszöntöm kedves nézőinket, Hírháttér című műsorunkat látják. A mai adás vendége Zimmerer Károlyné, az Alapszolgáltatási Centrum vezetője. Szeretettel köszöntelek, szia Ircsi! Köszöntöm én is a nézőket, és köszönöm a meghívást. Kata. Nagyon régen beszéltünk, igen. Úgyhogy többféle témánk is lesz, először is az Alapszolgáltatási Centrum dolgait így végigbeszélni. Szerintem ti is kicsit megtépázottatok itt a lassan két éve, másfél éve, egy és háromnegyed éve tartó COVID kapcsán, meg gondolom nagyon sok új feladatotok is volt így. Mert hogy ugye az idős ellátás, és ez nagyon-nagyon érintette ez az időseket, ez a betegség, főleg az elején, de hát még mindig azt mondják, még mindig most is azt mondják, hogy ők az a korosztály, akiknek nagyon-nagyon kell vigyázni magukra. Hogy bírtátok itt a strapát az elmúlt időszakban? Hát inkább megnövekedtek a feladatok, tehát megtépázva inkább a rengeteg munka, és egy olyan új helyzetet kellett megoldani, ami eddig nem volt, és ez nyilván 2020 márciusban inkább ez az újfajta, hogy oldjuk meg, és ezzel a problémával még nem találkoztunk. És hát nagyon sok idős maradt otthon, tehát a kórházi, ágy kiürítések nyomán, illetve a megbetegedések, vagy a hozzátartozók megbetegedése, az mind-mind azt jelentette, hogy újabb és újabb kérelem érkezett az Alapszolgáltatási Centrumhoz. Nagyon röviden szeretném elmondani, ugye én egy nagy intézménybe dolgozok, egy kistérségi egyesített szociális intézménybe, ez azt jelenti, hogy 27 településen működünk, tehát 27 településre értendő az, amiről én beszélek. Az alapszolgáltatást pedig azért nevezzük így, mert olyan időseknek, elsősorban időseknek nyújtunk szociális szolgáltatást, akik még a saját otthonukban élnek. Tehát, hogy egyértelművé vált, hogy mondjuk például egy COVID helyzet, az iszonyú energiákat kellett, hogy mozgósítson felőlünk, úgy, hogy alapvetően a szociális szféra az szakember hiánnyal küzd most már évek óta. De azért biztos, hogy nagyon komoly bizalom is volt felétek, mert hogyha megnövekedett a szolgáltatások iránt az igény, az egyrészt persze azt is jelenti, hogy nagyon sok az, aki egyedül van, és nem tudja megoldani a problémáját, az étkezését, azt, hogy napközben valaki figyeljen rá egy kicsit, és kimenjetek hozzá. De a másik része meg az, hogy emögött van egy nagy adag bizalom, hogy azt mondják, hogy ebben a nehéz helyzetben, amikor itt van a COVID, és mégis beengedek egy idegent a lakásomba, és mégis megbízom bennük, hogy ők bejöhetnek. Ha más nem is, de ők bejöhetnek. Tehát ez azért egy ilyen valahol... Ez is benne van nyilván a bizalom. Eleve, hogy valakit a saját lakásomba beengedek, sőt, hogyha valaki olyan beteg, akkor még esetleg lakáskulcsot is ad, hiszen máshogy nem tudunk bejutni a lakásba. De az is benne van, hogy bár szociális szolgáltatásról beszélünk, például a házi gondozásba mi alapápolást végzünk. Azért az ápolásnak a higiéniai feltételeit biztosítani kellett eddig is az intézménynek, és most is, és azért a COVID időszak alatt nagyon jól el voltunk látva kézfertőtlenítővel, maszkkal, gumikesztyűvel, tehát hogy igyekeztünk a dolgozóinkat is védeni, illetve az időseknél is minden higiéniai feltételt biztosítani, illetve a fenntartónak nagy köszönettel tartozunk, hiszen mi is az elsők közé tartoztunk, hogy oltást kaptunk. Tehát, hogy nálunk nem volt kötelező, és ma sem kötelező, de azért leültünk a kollégákkal, és átbeszéltük, hogy azért mi felelősséggel tartozunk azok iránt, az idősek iránt, akikhez mi eljárunk napi gondozással, ápolással. Ezek az idősek valóban idősek, nagy Isten, az életvégi szakaszról beszélhetünk, súlyos, krónikus vagy egyéb betegséggel élnek együtt, tehát mi ne vigyünk oda semmit. Hát egy 30-40-es dolgozó szerintem nem azért oltatja be magát olyan feltétlenül, mert önmagát félti, mert jó volt a kirívó esetek nyilván, hogy ő is kórházba kerül, de az inkább para benne, hogy én bestiesen fogalmazunk, hogy megyek a Marika nénihez, a Zsuzsi nénihez, a Juci nénihez, a nem tudom én kihez, és én viszem oda a betegséget. Van, és miattam hát mi hal meg, boltba, vagy mi jártunk a patikába, tehát hogy a COVID alatt a gondozónők... Azok, ahol össze lehetett szedni betegséget, azt mondta, hogy... Azok abszolút járták a várost és mindent. Volt olyan kistérségi településem, ami aránylag kicsi, és mondta is a polgármester, hogy senki nem, nincs az utcán, de a házi gondozó
hordozónál az A-ból B-be és valahova megy. Tehát a kis biciklét lehet látni. Tehát, hogy őt meg lehet találni. Tehát, hogy ezt átbeszéltük, és például büszke is vagyok a kollégákra, mert elfogadták, megértették, és nagyon magas volt már a kezdetén is az oltási arányunk, és azóta is volt, aki átesett a betegségen, és azért nem oltott csak később, de most már azt gondolom, hogy ezzel nagyon, nagyon előre vagyunk, és jól működünk. Ugyanígy egyfajta információnyújtás ment az idősek felé is, hiszen a klub, a nappali ellátás, ahova az időseket beviszik, beszállítják, az első rendelkezés az volt, hogy a klubokat be kell zárni, amivel azt láttuk, hogy óriási gondot és problémát okoztunk az időseknek is, és a családoknak is, hiszen ők megszoktak egyfajta életritmust, ők hétfőtől péntekig napközben a nappali ellátásba működtek, nagyon sokan ott fürdenek, ott kapnak reggelit, ebédet, és egy közösséghez tartoznak. És ez megszűnt egy és kis ez időre. Megszűnt egyik napról a másikra, és nagyon sok probléma zúdult így a családok nyakába, vagy aki egyedül élt teljesen, az pedig nem tudta a napi életvitelét úgy megoldani, tehát akkor pedig a klubosok ugyanúgy kijártak házhoz az idősekhez, és ott próbáltak segíteni. Hát ez olyan, hogyha valaki belegondol, nem is járt a rokona mondjuk egy ilyen idős klubba, de a gyerek biztos volt, aki iskolába járt, 2-3 hétre vagy hónapokra, ugye ők is kiestek az iskolai oktatás alól, otthon kellett mindent megoldani, hát ott azért dőlborult a helyzet, és azért, mert hogy mentálisan zuhantak szét ott is a fiatalok, és gondolom az időseknél ugyanez a helyzet, hogy bárkinél, aki hónapokra így kiesik abból, hogy a megszokott közösségébe menjen. Hát maga a Covid helyzet, a bezártság, az mindannyiunkra egy borzasztó nagy lelki terhet rakott. De tényleg olvasok tanulmányokat, hogy a kisgyerekek, illetve a demenciával élő időseknél kimutatható az a mentális probléma, ami például egy demens embernek a betegségét kicsit felgyorsítja. Tehát, hogy azt látjuk, mire visszakerültek hozzánk rosszabb az idősek, hogy sokkal rosszabb állapotban vannak. Most már azért úgy simul a helyzet, és még egyszer az ember mindenhez tud alkalmazkodni, alakulni, tehát, hogy COVID-dal is együtt fogunk el tudni élni, ez van, ezt kell megoldanunk. Azt gondolom, hogy nagyon jól megugrotta az intézményünk ezt a helyzetet, és a kollégákra nagyon büszkék lehetünk. Ezzel fogunk együtt élni. Még egy darabig biztos, igen. Így van. Betartjuk a higiéniai szabályokat, odafigyelünk egymásra, és hát aki oltott, az gondolom közösségbe is nyugodtan járhat, hiszen az az oltás az bizonyos védettséget ad, nem tudjuk mennyi időre, de ez nagyon fontos, hogy az idősek legyengült szervezete. Egyébként is, még egyszer mondom, legtöbb idős embernek valamilyen krónikus betegsége van. Biztos, hogy tehát, hogy ez egy fontos dolog. Hoztál magaddal egy jelző rendszert is, mert hogy ugye ez is, vagyis egy jelzőt, nem egy rendszer, csak egy jelzőt. Készüléket, igen. Tehát ez is hozzátok tartozik. Ezzel is nagyon sok idősnek tudtok segíteni, hogy ott van a kis karján, vagy legtöbben ugye a nyakukban hordják, hogyha baj van, akkor ezt egyszerűen csak megnyomja, és már is jön a szóbeli segítség, hogy mit segíthetek, kedves. Így van. Ez egy krízis helyzetre lett kitalálva, ez már egy modernebb készülék, GPS nagyon alapú. Szép, igen. Igen, ez GPS alapú, tehát, hogy helymeghatározás is lehetséges benne. Amikor az idős megnyomja, mert rosszul van, elesik, vagy valamilyen krízis helyzete van, akkor a diszpécser központból egy kétirányú kommunikációval beszél ez a kis készülék, ez még néha nekünk is furcsa volt az elején, de a diszpécser központ megkérdezi az ellátottat, hogy miben tud segíteni, mi a probléma. Nagyon sok esetben szóba meg is tudják beszélni, és nagyon nagy segítséget jelent az időseknek. Amennyiben valóban egy elesés történik, egy komoly rosszulét történik, akkor pedig 0-24 órában készenlétes kollégáim vannak, akik házhoz mennek és bemennek. Ma tudomásul kell venni, hogy a házi orvosok az eddigi leterheltségükre még kaptak egy pár feladatot. Még egy olyan 300%-ot. Tehát, nem lehet elvárni, hogy a házi orvos tulajdonképpen, bocsánat, minden szíre szóra, de kimenjen az idősekhez és ott segítsen. Ezért is fontos, hogy kimegy egy szakképzett kolléganő, és ő el tudja dönteni a helyszínen, hogy ő meg tudja ezt a problémát oldani egy lázméréssel, egy gyógyszerrel, egy megnyugtatással, egy folyadékpótlással a helyzetet, vagy el tudja dönteni, hogy ügyeletes orvost kell hívni, ne adj Isten, mentőt kell hívni.
És hát nagyon fontos, egy időskori esés következtében nagyon könnyen törnek a csontok, és nem mindegy, hogy mennyi ideig fekszik valaki például a padlón azért, mert eltörött a válla, vagy egy szomnyaktörés. Erre van még lehetőség egyébként? Tudnak hozzá csatlakozni? Így van, így van. Ezért is hoztam és mutatom. Sajnos nagy a jövésmenés az alapszolgáltatásban az idősek között. Igen, tehát, hogy megfogyatkoztak azért az idősek az elmúlt két évben, és jönnek új igénybevevők, tehát, hogy van erre igény, és azt gondolom, hogy egy nagyon jó szolgáltatás, hiszen még egyszer mondom, 0-24-ben a hét minden napján működik ez a készülék. Az Alzheimer Caféra még rá kell kérdeznem, Ércsi, mert hogy ugye ezt évek óta te nagyon nagy elánnal viszed, és az egy nagyon jó működő dolog volt, hát ez is egy kicsit a Covid ideje alatt érthetően szünetelt. Ezzel most mi a helyzet, hogy álltok? Szeptemberben indítottuk újra, első alkalom. Azt látom, hogy szinte a nulláról kell felépítenünk, tehát az a megszokott 20-30 ember, aki aktívan és részese volt ezeknek az összejöveteleknek, az most nincs, de olyan érdekes egyébként, tényleg a szívem csücske ez az Alzheimer Café. Volt szeptemberben vendégem budapesti Eltéről egy szociológus, dr. Kucsera Gábor, és azt mondta, hogy Ircsi, neked fekete öves hozzátartozóid vannak, ami azt jelenti, hogy tényleg elhagyjuk már ezeket a frontális előadásokat, mert hogy ott vannak nekem olyan hozzátartozók, akik 4 éve, 3 éve, 5 éve oda járnak, és rengeteg tapasztalatot gyűjtöttek össze, végigmentek azon az úton, amin végig kell menni, és borzasztó hiteles, amikor az egyik hozzátartozó mondja a másiknak, hogy ó, te még az is lesz, még az is, és... de mégiscsak egymásnak nagyon sokat tudnak segíteni, és mindig jön egy-egy olyan új hozzátartozó, aki még nem volt. Én nagyon örülök ennek, és igazából tényleg azt gondolom, hogy ez egy segítő-támogató közösségé nőtte ki magát. November 8-án lesz a következő Alzheimer Café. Most a Korzó étteremben vagyunk, és mindig hétfőn 5 órakor kezdünk. És most megbeszéltük, éppen ma hívott a kollégám, hogy egyeztetett is Csonti Róberttel, aki a kórházba az ápolási igazgató. Szerettünk közben orvosokat hívni, tényleg egy kicsit szakmázni, lehetőségekről beszélni, és a negatívumok mellett kiemelni olyan dolgokat, ami tényleg egy kicsit segíti a hétköznapokat, és ez akár az étkeztetés, a táplálkozás, egy-egy új dolog, amire oda lehet figyelni, és könnyebbé tesszük a mindennapokat. Akkor mentek tovább új erővel. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, és mindezt megosztottad. Nagyon sok kitartást még neked, köszönöm, illetve nektek az elkövetkezendő időszakban, és hát az érintetteknek meg azt kívánjuk, illetve javasoljuk, hogy minél inkább keressenek meg titeket, mert ha valaki, akkor ti tudtok segíteni. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm szépen én is. Hírháttér című műsorunkat látták, tartsanak velünk legközelebb is. Viszontlátásra!